A TAO és az állami támogatás ellenére is leáll a Szigetszentmiklósi stadion építése, mert az építtető futballklub nem fizette ki a kivitelezőket. Az ellenzék a jövő hétre rendkívüli testületi ülést hívott össze. Az építtető közben elismerte, valóban volt gond a kifizetésekkel, de szerinte ez a rendszer hibája. Akár fészket is rakhatnának a madarak a hónapok óta mozdulatlan daru tetején. Szigetszentmiklóson hosszú előkészítés után 2016-ban azért kezdtek el egy kis stadiont építeni, mert a város meglévő műfüves focipályája már nem felel meg az előírásoknak. Az új létesítmény a régi focipályát látva valóban indokoltnak tűnik, és ebben kivételesen egyetértés van a városban. Csak hogy a szigetszentmiklósi testgyakorlók köre máig itt tevékenykedik, mert az új stadion építése egy év után váratlanul félbe maradt. Szerettük volna megtudni a klubtól, miért állt le az építkezés, de senkit nem találtunk az STK-ban. Hát én nem tudok semmit, csak annyit, hogy nem fizették ki a milyen nevéket, akik építették, és levonultak, azt azóta ott áll. Az egyik közelben lakó férfi azt mondja, a városban arról beszélnek, hogy valahogy eltűnt az új stadionra szánt pénz. A klub vezetése jelentős tartozást halmozott fel a kivitelező céggel szemben. A térség ellenzéki képviselői is szeretnék megtudni, hová tűnt az 1,7 milliárd forint, amelyet eddig kapott a klub a stadion építésre. Az MSZP országgyűlési képviselőjelöltje azt mondja, az első ütemet építő alvállalkozók azután hagyták ott a munkát, hogy nem kapták meg a pénzüket. Ekkor a klub állami támogatást kért, és kapott is 361 millió forint értékben. Hosszú idő után a munkák újra folytatódtak, új fővállalkozóval egészen 2017. június 23-áig, amikor az új fővállalkozó hasonló problémák miatt szintén levonult az építkezésről. Olyan információk terjengnek, és éppen ezért kerestük meg a polgármester urat is, hogy a jövő heti rendkívüli testületi ülésben legyen ez a téma, és részletes tájékoztatást kapjunk az Egyesület vezetésétől azzal kapcsolatban, hogy mi történt a TAO pénzzel, mi történt a támogatással. Jó napot kívánok! Elértük az építtetést végző STK futball szakosztályának ügyvezetőjét, aki el is jött a Félkés stadionhoz, megmutatta a létesítményt, ám azt mondta, nincs jogosultsága nyilatkozni, ezért nem áll kamera elé. Putocki Tamás azt elismerte, valóban voltak gondok az alvállalkozók kifizetésével, de szerinte ennek csak a stadionépítések utófinanszírozási rendszere az oka. Az ügyvezető elmondta azt is, hogy a betontorzó és a gaz alatt már közel fél milliárd forint értékben kész a gépészet, a munka pedig 1-2 héten belül folytatódhat, ugyanis október közepén sikerült kifizetniük a kivitelezőket. Az ellenzék szerint azonban ez nem igaz. Az alvállalkozók ugyanis azt állítják, máig nem kapták meg a nekik járó pénzt.